Sziasztok emberek! Ákos vagyok, és itt van velem Zsolti. Hello guys, és ma kosarazni fogunk. Én dobálok rá, igen. Mert ez Én videózlak, ahogy dobsz rá, vagy húszat. Aztán te videózol, ahogy én. De te mindegyiket ki fogod hagyni számot, hogy bedobtad ki. Majd a pia ide, a számot fogom. De én is kb. Folyamatosan dobom. Nagyon rossz. De nappal. Hát nappal nagyon rossz. Amúgy köszi Zsolti, hogy feliratkoztál. Megbeszéltük, hogy lájkolni fogjuk a videóira. De a 4. feliratkozó ki lehet? Én már 4 feliratkozó? Aha. Nem tudtam. Azt mondják, hogy őt. Építik újra a házat. Tudom, osztálytársam Daninek is, ő is tudott engem nézni. Ez másodszorra feliratkozott. Cső. Egyszer ment be. De szupi vagyok. Ja, csak azt majd holnap, nem? Vagy még ma. Amúgy nem nézem, hogy milyen. Hú. Itt jobb sokkal. Tudom, akkor ebbe dobálják, csak az a baj, hogy ez nagyobb. Belőlem vagy. Ebből nem mindegy. Jobbat tudok. Ott dobáljál, és így innen videózlak. Jó lesz. Innen. Innen. Mert hát, hogyha lyukas cipő, az jó lentre, nem? Inkább új cipőbe jössz le. Azon sokkal nagyobb a lyuk. És már ezen van lyuk, úgyhogy már kosárcipőben fogok járni. Kom. Amúgy holnap pedig vagy suliban? Jaj, nem is még suliban, jó. Edzésed lesz ott? Akkor 15:30-kor már várhat. Akkor jövünk suliból vissza. 15:30-kor? Aha. Nekünk délelőtt. Napközi délután. Mi megjátszunk. Jó, mekkora lesz. Eddig 4. 4 perc, 15 másodperc. Most már 19 vagy nem 20. Több. 30. Csak szó. 32. Nem kérdezek, hogy honnan. Csak akkor, amikor kérdezik. Go. De legyen másra is. Nem figyelek másra, de mindegy. Másra. Gól!
ilyen oldalról. Ó. Még vacsáron bemegy és én jövök. Mostantól. Ki az amúgy? Aha. Azt mégiscsak ő hozta el a izét. De minek tartom, hogy akarod? Aláírás. Ja. Ez a Bieber Trailer. Mégiscsak ő hozta haza a filztolomat, akkor a filztolomat, amit ott hagytam súlyba. Ott a Jelmárkájú a kosárlabdám. Nice. Annyira nem az lesz látni. Szerintem ilyen a jele. Nice. Igen. Zsolti, ezek felmérőztek. Mi meg szórakoztunk egész nap. Ja. Olyan sikerült bajat. Ó. Még egy bemegy és én jövök. Majdnem. Színháború, az milyen? Korcám. Úgy érthető? 7 perc. 5 perc, 40 másodperc. Köszönöm, hogy megnézted ezt a videót. Dobj egy lájkot és iratkozz fel. Még egyet bedobok. És akkor vége, és elköszön a második részbe. Majdnem. Dob már be. Gyere, te beszélj csúnya. Majdnem. Próbáld azt, hogy ráugrasz és rá a palánkra. Nem tudom. Túl kicsi vagy hozzá. Na, a videónak ennyi, dobj egy lájkot és iratkozz fel. Sziasztok! Te vegyél. Várjál, gyere! Megtart egy kicsit, gyere!